Üdvözlök mindenkit, Leiurus vagyok, és itt ismét a Hellblade Xbox Series X-en, és akkor folytassuk a játékot. Ugye, menjünk a következő helyre. Nézzük meg, hogy itt mit tartogat nekünk. Okay. I want to tell you a story about a god of the Northmen called Balder. The second son of Odin. He was beautiful, good and wise. He was fair of feature, he spoke fair words, he gave fair judgments. Light shone from him. Only good things were told of him. Yet he was the first of the gods to die. Okay. Ó, ott van az emberke. Idézőjelben emberke. Aha, jó. You've come this far, but the bridge is broken. There's no way you can fix it. What do you do now? Face. What is it? What does it see? You want to see what the mask sees? No, she doesn't. Don't look through it. You're curious. Where are we? What is this? It's the same. It's another world. It's lighter. It's nicer. I like it here. Na, akkor ez megint valami izé lesz, furfang. Let's stay here. Na, oké, itt mi változott? Semmi. Itt volt eredetileg, akkor nézzük csak. Oké. El lehet menni. The bridge. It's not broken. It's fixed. What? The bridge is fixed. Let's cross it. Oké. Dillian is in there. Don't forget. You can feel it. Oké, keressük meg ezt a jelet, Need the runes to find Dillian. You need Dillian. ami attól félek, hogy He's waiting for you. He always said úgy lesz elérhető, hogy a fejjel megint kell valamit variálni. Ez le van láncolva, ez nem nyitható. It's locked. Try harder. Oké. she will. Nézzük meg a másik. Áj. The Northmen tell this story about the death of Balder. It begins Ott egyébként with nekem dark hiányzik dreams. egy. Night after night, Balder dreams of his own death, and the gods fear for his life. So Balder's mother makes Oké, everything se in the nyitható. world, fire, water, iron, És stone, egyelőre nem earth, jelent meg a wood, jel. beasts, birds, serpents, poison, Úgyhogy menjünk vissza. sickness. Swear an oath not to harm her son. Biztos vagyok benne, hogy a fejnek valami köze lesz hozzá. Oké. Jó, és most ugye nem lehet átmenni, jó? De most viszont lehet, hogy itt lesz a jel valahol. Nézzük, hol lehet. Egyelőre nem mutatja.
mutatja sehol. Aj. Aha. Nézzük így. Így derezeg a kontroller. És ez a két állása van. Oké. Nézzük így. Nézzünk így bele. Én így most nem látok semmi olyasmit. Menjünk messzebb. Hát ha... Nem látok semmi olyasmit. Hova passzolna ez a jel? Biztos, hogy itt lesz valahol az orrom előtt. Ez a másik oldal. Oké. Szuper. De még mindig nem mutat semmi olyan. Jó, akkor most hogy ezt lenyitottuk, menjünk csak vissza, állítsuk vissza. Oké. Na és most nézzük meg. Most lehet, hogy valamelyik kapu nyitva lesz. És nyitva van. Aha. Dillian, there he is. What are you waiting for? Quick, find a way. Find him. Go for you. Dillian, don't lose him. Too many times. Please let him disappear. Dillian, there he is. Where is he? Where's he gone? We're in the wrong wall. He's not here. Oké. Most bezárult ez az ajtó. He's in the other one. He's in the other one. He's in the dark one. Itt biztos, hogy kumite lesz, szerintem. The world once seemed so simple. Black and white. Darkness and light.
Itt lesz valahol a Narrow jel. dividing lines of our own making. Dillian taught her to see further. Oké. Peek through the cracks and see the worlds of color stretching away from the gloom. And Senna explored new paths into the unknown. Menjünk csak fel. Nekem ez gyanús. Ott. Lehet, hogy kintről kell. Vagy pedig az árnyék, amit vett. Így van. Do you remember the way he looked? Így van. Senua. Megvan. Why isn't he here? Do you remember the way he stroked his in the hair? dark world. He's gone to the dark world. You're in the wrong world. He's in the other world. The dark world. Without Aj. you. Itt ez. The gods feast and rejoice and amuse themselves by throwing spears and stones at Balder, striking at him with sword and axe. But he comes to no harm. Menjünk ki. Whatever they do. És az, hogy be tudunk menni. Valószínűleg be tudunk menni abba, ahol már voltunk bennem. Your curse has claimed Dillian. Poor Dillian. He didn't know. He was kind. Oha. There he is. Where are you taking him? Oké. There's a way. Egy újabb rejtvény. There's a way up there. Find the way. She can do this. You're nearly Aha, oké. Hát ez gyorsan összeállt. Elkezdett rezegni a kontroller. Is it swallowing you both? Loki makes a dart out of mistletoe and goes to the gods as they throw things at Balder. The blind god, Huth, was there. Loki asks him why he wasn't taking part. Huth says, I cannot see where Balder stands, and even if I could see him, I have no weapon. Loki, the Northmen, tell how the gods mourned Balder. His body was to be burnt on his ship, but they could not manage to put it érzésem in the van. sea and sent for a giantess to do it. She comes riding a wolf and has vipers for her reins. She pushes Years had Balder. passed since she left her father. Oké. She trained hard alongside her friend. Egyelőre nem She mutat saw things semmit. no one else could. Patterns, shapes, movement. An intuition that made her an exceptional warrior. Menjünk csak fel, hát ha mutat valamit. Friendship turned to love. Nem. But the shadow of darkness never let her go. Didn't she listen? And she was caught between two worlds. That of Zinbel and her past. Dillian, Aha, oké. future. Two realities tearing at her soul. Mhm. Dillian doesn't know who killed him, but we do. Ott, mintha ott összeállna, nem? Itt ez. Így van. Ez megvan. You have no time for this. Speed up. Most a nyíl kellene. Trials to distract you. They've set you up. Biztos, hogy itt a fejjel kell valamit variálni. Mean nothing. Laughing at you. No chance to take you no closer to Dillian. Ever again. Várjunk. Itt is van egy. Get in the way. What if they were just to tire you out, to make you weak before the battle? Oké. Na nézzük. Do you remember meeting him beneath the tree? Aha. Oké.
Vajon azt is ott kint találom meg? Vagy itt lesz bent? Ott lesz bent, mert itt eltűntek a jelek. Szóval... Aj. Overcome with grief, the gods send Hermod to ride to Hell and ask Hela to let Baldur return home. All the gods are weeping, he says. Nézzük csak ezt meg. Asks Hela. We shall see who is truly missed. If everything in the world will weep for him, he shall go back to the gods. But if even one thing refuses, Baldur stays with me. The gods send messengers everywhere. Weep for Baldur, weep him out of hell. Itt lesz valahol. And everything wept. Men, beasts, earth, stone, trees, metal, everything. Except for a giantess they find in a cave. Baldur was never my friend, she says. Ez le van zárva. Keep what she has. The Northmen say that the giantess must have been Loki in disguise. Itt van valahol. Az órom előtt. Megint eltűnt. Menjünk át a túloldalra. Dillian's in the tower. He's there. Hé, ott. De ez pont fordítva van. Pont fordítva van. Szóval kintről kellene megnézni. Vagy pedig valahova vetít egy jelet. Dillian saved her. You owe your life to Dillian. You owe everything to him. Itt meg a nyíl van. Oké. Itt a nyíl. Oké. What if they're all about wasting your time, just delaying minute by minute? Akkor menjünk fel. Valahol. You're special. She thinks she keeps fighting. They mean nothing. Valahol. Itt lesz valahogy. Nézzük meg így. Hogy így mit mutat. Így nem mutat semmit. Szóval gyerünk vissza. In a way that nobody else did. Do you remember the way he looked? Várjunk. Lehet, hogy azon az ajtón ki kéne menni, hogy pont úgy lássam. Szóval nézzük meg, hogy így nincs ott az ajtó. Oké. De viszont így eltűnt az ajtó is. Mindegy, megnézzük, hát ha tudunk így vele valamit kezdeni. Nem, mert így meg nem be tudunk menni, nézzük már meg. Nobody will love her now. Can you remember what love feels like? Look what happens to the thing she loves. She destroys the Aha, jó. Nagyon durvák a hangok, tetszik. És ugye
reméljük most itt ki tudunk jönni. Oké. Oké. És megvan. Legalábbis bízom benne. Várj, állj meg. Rossz az irány. Erre megyünk. Így. És akkor ez is meg lesz. Szuper. Megvan az utolsó kirakós. Ott a 6 óránál lévő R betűszerűség. Az még nincs meg. Most le kéne menni. And dangled a poisonous serpent over his face, so that its venom would drip onto him. Each time the venom drips onto Loki's face, he writhes in agony. The Northmen say that is the cause of earthquakes. A reminder, perhaps, that if even gods must accept death, then so must we. Na. He led you astray. You should have listened És to your nyitva. father when you had the chance. Why didn't you listen to him? This love has tortured you, and it tortures me. Megyek. Szerintem nem lesz ez olyan egyszerű. Oké. Azt mondja, menjek. Ha mennék, de tele a liberó. Dillian never much cared for the underworld, and looked dimly upon the druids, like her father, Zinbel. I guess he took after his father, Na. a chieftain who believed nothing he couldn't see, and he happened to be blind. She felt safe in Dillian's house. No. To see the world through his eyes. Slowly, Na. the darkness that had bound her so tightly began to unravel. Néha így magától kivillan egy elsőbe, azt vissza kell hozni. Oké. Ezt a picit már bírt ki. Oké. A köcsög. Szivat. Your father cannot understand your darkness. He cannot see through your eyes. No one can. My own father was born blind. Doesn't have the faintest idea of what the night looks like. The word dark to him means as little as the word light. So someone is afraid of the dark. Should we fix them by taking away their sight? Would you give up the Jó, beautiful ez world? érdekes volt. You, and only you can see just to be rid of your nightmares. Or is this the price you pay for the gift you have? A gift that makes you so special in my eyes. Just another part of the person I love. I left for the wilds to protect you from my darkness. Because I love you. But it made it worse. I'm so sorry. Ó, akkor ez is megvan. What if this is pointless? What if you're wrong? What if this has nothing to do with the sword? What if we're wrong? The sword will never be yours. What if this is the end? It's just a trick. It's just a pointless test. You've been fooled before, you could be fooled again.
Egyébként nem tudom, vissza kéne menni megnézni azt az egy R betűt. Mert az így valahol eltűnt. És nem tudom, hogy hol lehet. Aztán lehet, hogy tök fölöslegesen megyek vissza. Erre itt nem lehet bemenni. Hú, ez lenne az utolsó, de jó lenne. Ez nem az. Ez már lehet, hogy ennek a pályának a része. After his escape, Sigmund lives like us, hidden in the forest. His enemy, King Siggeir, believing him dead, as his sister plots revenge. Lehet, hogy már nem is tudom fixálni ezt az egészet. Lehet, hogy ez így marad. Nem örülnék neki, de hát ez van. Ez az így. Ez hol lehet? Aha. Ez biztos, hogy előzőben van, mert amit most csinálok, abban nincsen így. Szóval itt kell valahol lennie. Ez az, megvan, jó. Oké, kipipáltuk, szuper. Ez valami miatt kimaradt. Úgyhogy mehetünk vissza. Hát ez most, ez a rész ez nem volt olyan kis harcos, kardozós. Meg az nagyon-nagyon jó. Az jó meg van csinálva. Na legalább így ki van pipálva az is. Az elején azt hittem, hogy ezt sorrendbe kell megcsinálni, de ezek szerint bárhogy meg lehet csinálni. Az jó. Nem tudom még, hogy mennyi ilyen kapu lehet. Egy vagy kettő. És akkor ez lesz a következő. Jó srácok, akkor most ez ennyi lett volna, innen fogjuk folytatni, ebbe a kapuba megyünk be. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, ha tetszett, kérlek iratkozz fel, nyomjál lájkot, várom a kommenteket is, Leiurus voltam, legyetek jók, sziasztok!